Sziasztok! Akkor kezdjünk is hozzá. Én igazából már elő is készítettem azokat a dolgokat, amire szükségünk lehet. Így fog kinézni a mintánk. Nagyon egyszerű, nagyon szép. Igazándiból ezt most én felnőtt méretben készítettem, de nektek jelenleg egy kisebb darabot fogok megmutatni, egy körülbelül ekkorát, amiből jól fog látszódni maga a minta, és ez megint ugyanúgy, ahogy a sapkánál, hogy mindenkinek a saját nyakához mérten kell méretezni ezeket a számokat. Igazából nincs befolyásolva, hogy hány láncszemből készül, mert ilyen kicsi apró hurkokat fogunk készíteni, és ezekből a pici apró hurkokból fog felépülni majd ez a teljes minta, ami ehhez a sálhoz kelleni fog. Szóval, mint mondtam, egy 6 mm-es horgolótűt fogok használni, és ehhez egy olyan, igazából ez egy kötőfonál, egy olyan kötőfonalat, ami 2-2 és feles, és ezt én dupla szállal fogom venni, és pontosan ezért fogok 6 mm-es horgolótűt használni hozzá. Első körben 4 darab láncszemet fogunk készíteni. Ez egy nagyon érdekes kezdési mód, teljesen új, mint a megszokott. Ezeket a hurkokat fogjuk egymás mellé kialakítani. Kezdjünk is hozzá. Összefogom a két fonalat. Megpróbálom most úgy magyarázni nektek, mint hogyha teljesen a legeslegelejéről kezdenénk, mintha még soha senki nem fogott volna horgolótűt a kezében. Azoknak, akik már horgoltak korábban, lehet picit unalmas lesz, bocsánat, csak azért szeretném így csinálni, hogy azoknak, akik teljesen kezdők, azoknak is legyen róla fogalmunk, hogy hogyan is készül, és milyennek az egésznek a menete. Szóval első körben elkészítünk egy hurkot. A hurkot mindig úgy szoktam készíteni, hogy teszek egy ilyet a kezemre, lényegében így körbefonom és összecsípem a kettőt, majd egyszerűen csak beleteszem a tűt, áthúzom és rászorítom. Ez az én hurokkészítésem, de ugye ez már megy sokszor a levegőben is, hogy csak teszek egy hurkot, és attól függ igazából a rutin, de az alapkezdés az általában vagy egy ujjra teszünk egy hurkot, és úgy csináljuk. Én azért szoktam 2 ujjamra tenni, hogy nagyobb legyen a hurok, így ezáltal sokkal könnyebb megcsinálni ezt a hurkot. Szóval teszek egy hurkot az ujjamra, és ugyanígy a tűre. Mint ugye sokan tudjátok, a horgolásnál mindig egy hurok van a tűn, még a kötésnél számtalan darabszámú lehet, de itt mindig csak általában, normál esetben eggyel horgolunk, viszont vannak olyan esetek, amikor, mint például a tunéziai horgolásnál, úgy szintén rengeteg sok szemet szedünk fel, ez most itt jelenleg egyetlen egy darab hurokkal fog elindulni. Ezután elkészítjük a láncszemeket. A láncszem készítés az úgy működik, hogy először is attól függ ki, melyik kézzel dolgozik. Én jobbkezes vagyok, ezért a bal kezemre tekerem fel a fonalat, és az ujjammal nagyjából kifeszítem, de nem 100%-osan feszesre, csak annyira, hogy azért kellemesen feszes legyen ez a vonal, hogy rá tudjam a huroknak a végét fordítani. Beteszem alulra a hurkomat, és megfordítom magam felé, így bekampózza nekem a fonalat, rásegítve azzal, hogy a fonalat nagyon könnyen, egyszerűen át tudom húzni ezen a kis hurkon. Ezzel elkészült az első darab láncszemünk, és ugyanígy megyünk tovább, készíteni fogunk belőle még 3 darabot. A hurok úgy szintén, vagyis hát a fonal nem feszesen, mint láthatjátok, azért könnyedén lehet mozgatni, de mégis megfeszítve rajta van az ujjam és a hurok közti részen. Ezután megint készítek egy újabbat, alulról rátámasztom, vagyis hát ráhurkolom lényegében, pontosan ezért huroknak hívják, és utána, amikor áthúzom, akkor elkészül a láncszem, és ez a harmadik, és most jön egy negyedik. Ezzel elkészült a kezdési pozíciónk, így fogunk kezdeni, ez lesz az a pont, ahonnan elindítjuk az egészet, és mindig ezt a folyamatot fogjuk ismételgetni.
Most én egy 2 ráhajtásos pálcát fogok készíteni, azoknak, akik nem tudják, mi az az 1 ráhajtásos, 2 ráhajtásos, és sorolhatnám végig ráhajtásos pálca. Első körben megmutatok egy 1 ráhajtásos pálcát, hogy ne legyen ebből semmi gond. Szóval az 1 ráhajtásos pálca azért 1 ráhajtásos, mert egyszer ráhajtom a fonalat a tűre. Majd ugyanúgy a lukba rakom vagy a horgolótűnek a fejét, viszont most mivel nekem 2 ráhajtásos kell, ezért én 2-szer fogok ráhajtani. Megkeresem a legutolsó láncszememet, ami itt van, ez lesz az. Belecsúsztatom a horgolótűt a lukba. Jaj. És az 1 ráhajtásos, 2 ráhajtásos és az összes pálcának az a lényege, hogy amikor ráhajtottam a tűt a hurokra, majd belecsúsztattam a láncszembe, ezután még egyszer rá kell hajtanom a tűt a fonára, és át kell húzogatnom a szemeken, először az első 2-n, így, 1 és 2, majd jön a második 2, és lényegében, amikor 1 ráhajtásos pálca készül, akkor itt ugye véget érne a folyamat. Jaj. Csának. Ennyit jelent ez amikor 2-szer húzom át, 2x2 szemet húzok át, ez lenne az 1 ráhajtásos pálca. De mivel mi 2-szer hajtottuk rá a tűre, ezért készítünk még egyet, és ez lesz így a 2 ráhajtásos pálcánk. Elkészült a hurok, amit az előbb mutattam, és most megint, mint mondtam, ezt a folyamatot fogjuk folyamatosan ismételni, ezért készíteni fogok 4 darab láncszemet. A láncszemeket ugyanúgy készítem, ahogy az előbb. 1, 2, 3 és 4. És megint jön egy darab 2 ráhajtásos pálca. Egyszer és 2-szer hajtom rá a tűre. És most megkeresem azt a pontot itt, ezt a láncszemet, és az utolsó láncszemnek a köztes részét, ezeket fogom itt összekapcsolni. Így. És áthúzom egyetlen egyszer. Ez lesz a végpontja, ahonnan el fogom indítani a 2 ráhajtásos pálcának a befejezését. Első 2 láncszem, jön a második 2 láncszem, és a harmadik 2 láncszem. És ezzel elkészült ugyanez a minta. Ebből a mintából tetszésszerűen a nyakad méretéhez mérten úgy kell csinálni, hogy ugye mivel a nyakunk beljebb van a fejünktől, ezért, hogyha az öklödet összeszorítva, de nem túl feszesen, úgy oda teszed mellé, hogy még ugye ez a szélesség körülbelül, ami körbe öleli a nyakadat, az a szélesség, ennyi még kell pluszba ahhoz, hogy könnyedén rá tud csúsztatni a fejedre ezt a sálat. Ezért a mintát nem tudom nektek megszabni, hogy kifejezetten hány darab ilyen kis lánchurok kell, láncot kell, hogy kialakítsunk, ezért méretszerűen saját magatoknak mérjétek le. A legszerencsésebb úgy, hogy a testetek vagy a fejetektől kiálló legszélesebb pontnál méritek, ez pedig az orr. Az orron viszont feszüljön. Azért kell, hogy feszüljön, mert akkor viszont a sál belső része túlságosan laza lesz. Szóval, ha az orrodon feszesen át tudod húzni, akkor biztos lehetsz benne, hogy jól lesz a sál mérete, de meg fogom mondani, hogy az enyémnek hány darab láncszeme van, és ez nekem, mint láthattátok az előző videóban, tökéletesen jól stimmel a nyakamhoz, és teljesen jól hozzáér, és felveszi a nyakméretemet. Megint megyünk tovább, a minta ugyanez, mutatom tovább, mert most együtt fogok veletek horgolni. Szóval 4 darab láncszemet készítünk. 2, 3, 4. Úgy szintén elkészült a 4 láncszem, 2-szer ráhajtok a tűre, és megint megkeresem ezt a köztes pontot itt, és itt. Na, még egyszer. Ezt a 2 köztes pontot fogom megkeresni, és összekapcsolom. Miután ezzel meg vagyok, elkezdek fölfelé haladni a 2 ráhajtásos pálcán. 1, 2, és még 1.
Remélem jól látható és jól érthető. Kérlek, hogyha bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan tegyétek fel, írjátok meg kommentben. Én mindent látok itt a képernyőn, hogy mi történik, és azonnal fogok is tudni rá reagálni, válaszolni. Így könnyű lesz a kommunikáció, hogyha bárkinek elakadása van, de hogyha minden oké, akkor is azt is nyugodtan írjátok meg, és nagyon megköszönöm a visszajelzéseket. Szóval elkészült 3 darab hurok, és most megyünk tovább. Jön megint 4 darab láncszem. 1, 2, 3, 4. Ezt még elkészítem ilyen lassan, és utána egy picit begyorsítok, hogy ne legyen túl unalmas, mert gondolom azért a harmadik elkészült darab után már mindenkinek benne van rutinosan a fejében, hogy mi is következik most. Megint ugyanaz a folyamat, teljesen ugyanaz jön, mint eddig. Semmi nem változik ezen a részen. Az eredeti minta szerint vékonyabb fonálból, mondjuk amikor egy 4 mm-es fonálból készül, 23 darab ilyen láncszemet kell készíteni. Nekem mindjárt megmondom hány darabos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nekem 19 mintám van, viszont nekem mondom 6 mm-es a horgolótűm, szóval vastagabb. Megint megyünk föl. Most én készíteni fogok ebből mondjuk egy 5 darab, nem tudom, egy 8 darabot, még akkor egy 4-et elkészítek, és utána jöhet a minta fölfelé. 1, 2, 3, 4 darab láncszám, kétszer ráhajtok a tűre, és jöhet az első 2, és hát az utolsó 2 hurok összekapcsolása, és a 2 ráhajtásos befejezése. És később, majd amikor végzünk ezzel a mintával, utána ide alulra fogjuk kialakítani ezt a krokodil mintát, amit az előbb mondtam. 1, 2. Egy, 2, 3, 4. Oké, megint 1, 2, 3, 4. Kétszer ráhajtok. Jó, szerintem ennyi elég lesz a mintából. Ebből már nagyon-nagyon jól fog látszódni, hogy mi is lesz a következő lépés. Na, ennek így kell kinéznie az első körünknek, ugye ez még a kezdeti pontunk, és most ezekbe a lukakba fogunk dolgozni. Itt megyünk végig. Első lépésként még nem kapcsoljuk össze az elejét a hátuljával, de hogyha úgy érzitek, hogy nektek az úgy sokkal kényelmesebb dolgozni, akkor az elejét és a hátulját össze lehet kapcsolni. Most én nem kapcsolom össze, a következő körnél kapcsolom össze. Belemegyek középre a lukba, és egy kúszó szemmel úgymond felemelem, hogy ne itt lent alul legyen, hanem ide fölülre kerüljön ez a szál. Ez a szál most nekem jól lifeg, úgyhogy én ezt meghúzom egy kicsit felfelé. És miután meghúztam, ráhurkolok a tűmre, belemegyek a lukba, ráhurkolok még egyszer a tűre, fölhúzom, és ennél a 3-nál, most látjátok, na most 3 darab hurok van a tűn. Az első 2-t összekapcsolom, és az utolsó 2 pedig megmarad. Most ezt megismétlem még egyszer, ráhurkolok a tűre, belemegyek a lukba, áthúzom, és megint az első 2-t összekapcsolom. Most 3 darab hurok van a tűn, és ezt a 3-at összehúzom teljesen. Jó, most megint ráhurkolok a tűre, nem teszek láncszemet, nem teszek semmit, egyszerűen ráhurkolok a tűre. Átemelem a horgolótűn, és maradjon magasan, szóval fontos, hogy ezek magasan maradjanak fönt. Úgy lesz szép a minta. Az első 2-t áthúzom. Úgy szintén ráhurkolok a tűre, bemegyek a lukba,
áthúzom, mintha készítenék egy egyreállításos pálcát, de mégse. Ez is mehet fel magasan. Áthúzom az első kettőt megint. És most van nekem 3 darab láncszemem. Ezt a 3-at összekapcsolom. És a kettő közt, mivel itt óriási nagy óriási nagy a luktávolság, ezért a kettő közé én ide teszek egy darab láncszemet. Hogy legyen egy ilyen elválasztó rész. Egy kicsit könnyebb átmenni a túloldalra, nem fog eldőlni oldalra. És kezdem megint azzal, hogy ráhurkolok a tűre. Bemegyek a lukba, áthúzom, és magasan fölhúzom, mert ugye ez is itt magasan van ezen az részen. És áthúzom az első kettőn. Megint. Megint ráhurkolok a tűre, megint be a lukba, és föl magasan. És áthúzom az első kettőn. Majd az utolsó 3-on. Egyszerre. Olyan, mint egy összehurkolt pálca, de mégse teljesen, mert az összehurkolt pálcát azt így kell csinálni. Most egy másik helyen megmutatom. Az összehurkolt pálcát azt úgy csináljuk, hogy fölhúzom ide, belemegyek még egyet, fölhúzom ide, és összekapcsolom. És ebből lesz egy ilyen buborékszerűség. Így. Ez pedig inkább olyan, mint egy kétszer félből összehurkolt pálca. Szóval egy kicsit olyan csúcsos, de mégsem olyan kereken csúcsos. Folytassuk tovább. Belemegyek a lukba, fölhúzom, első kettőt összekapcsolom. Megint belemegyek a lukba, fölhúzom, összekapcsolom. Érthető nagyjából a minta? Vagy nagyon-nagyon bonyolult? Remélem, hogy érthető a minta. Ha megtennétek, hogy aki nézi, és esetleg írna, hogy igen, vagy érthető, vagy kicsit bonyolult, mutassam lassabban, akkor azt nagyon megköszönném, mert jelenleg most csak itt magamnak beszélgetek, de jó, köszönöm szépen, rendben. Oké, akkor jöhet a következő. Ugye itt megint befejeztem, megint jön egy darab láncszem. Megyünk a következőbe. Ráhurkolok a tűre, mehet a lukba, áthúzom, és föl magasan, hogy egy szintbe legyenek itt 3-an. Az első kettőt összekapcsolom. Megint ráhurkolok a tűre, be a lukba, és megint az első kettőt összekapcsolom magasan. És utána a 3-at összekapcsolom. Megyünk tovább, ugyanez, bele a lukba, fölhúzom, összekapcsolom. Rá a tűre, bele a lukba, fölhúzom, összekapcsolom. Ups. És összekapcsolom a 3-at. És a végén nem felejtem el az egy darab láncszemet. És jelenleg így nézünk ki. Ilyen a mintánk, ami folyamatosan ismétlődni fog. Ezért mondtam, hogy kezdőknek is nagyon-nagyon egyszerű ez a minta, mert tényleg folyamatosan egyszerűen, mint egy gyakorlási feladat, megállás nélkül ugyanazt a mintát fogjuk ismételni, sok soron keresztül. Szóval aki nem tudná, és elkezdi, egyszerűen nem lehet elrontani, mert annyit fogod gyakorolni, hogy biztos vagyok benne, hogy a végén már csukott szemmel is menni fog. Na szóval, mehetünk tovább, most én egy picit begyorsítok, hogy a végére érjek, megmutatom az összekapcsolást, és utána pedig mehetünk a következő sorba, ami igazából lényegében ugyanez, de megmutatom, hogy hogy készül. Szóval egy picit most felgyorsítok, bocsánat mindenkitől, akit ez zavar esetleg. Csak ahhoz, hogy ne legyen unalmas. De azt gondolom, tudjátok, a YouTube-nak van egy nagyon szuper jó funkciója, aki majd visszanézi, hogy ha a videó túl unalmas, mert lassú, fel lehet gyorsítani, és hogyha a videó túl gyors, akkor pedig vissza lehet venni a sebességen, és le lehet lassítani. Na, itt ez most nem csúszott át.
Mindjárt a sor végéhez érek. És itt jön az a rész, amikor össze fogjuk kapcsolni az elejét a hátuljával, hogy egységes kört kapjunk ki. Köszönöm szépen a visszajelzéseket, nagyon örülök neki, hogyha érthető. És ugye nem nehéz, szerintem abszolút nem nehéz minta, ugye? Egy tök szép minta, nagyon mutatós, tényleg, és még illik is a sapihoz szerintem nagyon. Persze nem mondtam, hogy kifejezetten hozzávaló. Egyébként viszont lehet úgy is csinálni ezt a sálat, hogy csak magát a mintát, és nem kell hozzá krokodil minta. Na szóval, ja igen, és jön az egy darab láncem. Végére értem a sornak. Most jelenleg így nézzünk ki. Nagyon kis szép. Júj, ez kicsit sok lett, meg akartam mutatni közelről. Oké, szóval így néz ki most a minta. Nekem nagyon tetszik. És most megfogom az elejét a hátuljával, de ugye ez most egy kicsi darab, úgyhogy ez nem a valóságot adja vissza, de azt a részét látni fogjátok, hogy miért, hogy is kapcsolódik össze az eleje a hátuljával. Meg fogom keresni ezt a középpontot, ezt. De nem ide fogok kifejezetten rögtön hurkolni, mert ha oda hurkolok, akkor nem fogom tudni ott rögtön elkezdeni. Úgyhogy az utolsó láncszemnek ezt a részét kell megkeresnem. És ezt itt, emlékeztek az elején, hogy kezdtük, hogy belementem egy ilyennel, egy ilyen átkúszós szemmel. És ezt fölemelem magasra, hát magasra, amennyire a másikat majd hozzá fogom tudni emelni. És most megkeresem a középpontot, és kezdem előről megint. Első kettő, és lényegében minden tökéletesen ugyanúgy fog történni. A kettő közt nincs láncszám, csak készülnek a fél egyráhajtásos pálcák összekapcsolva. Megkeresem a következőt, mindig ide a kettő közti részbe rakom. Mindig. Kettő közé, mindig. És ahhoz, hogy a kettő között ne legyen túl nagy elhúzás, kötést? Hát, lehet róla szó, igazából régen, nagyon régen kötöttem, de most legutóbb csináltunk egy horgolt sapit, ez volt az. Ez szerintem ott van fönt ez is a videók között. Ezt a fajta mintát csináltuk meg sapiba, ahhoz csináljuk most jelenleg ezt a melegítőt, de hogyha kötött sapit szeretnétek, hát megpróbálkozhatom vele. Igazából csináltam már olyanokat is régebben. Jó, elgondolkodom rajta, meg keresek mintát, hogy miért lehetne. Szóval menjünk tovább. Összekapcsol. Jön a következő. Egy láncszem. És jön a következő minta a mellette lévő lukban. És megint egy darab láncszem, és a következő lukban. Azért csinálom most gyorsan, nem kell megijedni, ha esetleg van bárki, aki újonnan csatlakozna, mert már itt korábban nagyon-nagyon lassan megmutattam, szóval a videó mindig visszanézhető. Hát szerintem annyira olyan, az a vagy ez a horgolás is annyira olyan lassú, meg annyira egyszerű minta, hogy szerintem az is simán menne. De lehet róla szó, én szeretek kötni nagyon, most épp jelenleg egy pulcsit készítek a nagyobbik lányomnak, ami kicsit ilyen saktáblás jellegű lesz, és szívesen kötök egy sapkát, igen, nem probléma. Na. Korábban volt olyan videó, volt jótékonysági kötés is, amit csináltam, ami ott készült, azokat elajándékoztam egy szeretet otthonnak. De jó, örülök neki. Jaj, de jó. És tetszett neki? Biztos nagyon jól állt neki. Én is feladtam a lányokra a sapkát, és nagyon tetszettek neki. Mondtam nekik, hogy jó, oké, de minden egyes sapkámat lenyúlnak, mert tényleg akármit eddig kötöttem magamnak, vagy horgoltam, mindig rajtuk kötött ki. És így mondtam, hogy most már anyának is kell valami, de majd azért kapnak ők is egy szépet. Majd nézek valami másik mintát, és akkor
legalább készítek róla is videót. Na szóval, ide értem a második sorhoz, és ami miatt nem fogom tovább folytatni, megmutatom megint, ugyanúgy kötjük össze, ide jövök a széléhez. Ugye, mivel hogy van egy darab láncszemem, nem mehetek ide be, mert akkor ezt így behúzza oldalra. Ezért itt ezt a részt kell nekem összekapcsolnom. Itt összekapcsolom, és oda kúszok. Felemelem, és mehet tovább a dolog. Na, és azért nem megyek tovább, mert ez a minta fog ismétlődni 12 darab soron keresztül. És utána ezt a mintát így fogjuk bekötni, hogy a két oldalt egymásba kell fordítanunk, és ennek a mintának, ezt a mintával fogjuk majd összekapcsolni. És a felső rész az így fog kinézni. Nekem nagyon tetszik, nagyon szép, tényleg olyan elegáns, olyan szép, és jól mutatnak együtt, én már megnéztem. Megpróbálom hátravinni, nem megy. Na szóval így mutat majd együtt a kettő. Szerintem nagyon-nagyon jó lesz. De jó, örülök neki, hogy szeretik. Jól van akkor. És várjuk sok szeretettel a csoportba a Sapit, hogyha szívesen megosztaná velünk, akkor nagyon örülnénk neki, biztos nagy inspiráció lenne másoknak is. Szóval most én ezt a mintát le is zárnám. A lényege az, hogy amikor lekötitek a 12 sort, ugye ez már alapjáraton össze van kötve, ezért a végén nem kell nekünk már összekötni, hanem egyszerűen csak ennyi. Meghorgolod a 12-et, elkötöd a végét, és utána egyszerűen el kell dolgozni a fonalat. Na, nálam például úgy sikerült eldolgoznom a fonalat, itt volt a vége, hogy itt lóg ki egy ennyi icipici, de azon kívül nem is látszik. Ja, meg itt van egy kis cafatka darab. Ezeket majd még eldolgozom, és utána nem is fog látszani egyáltalán az, hogy itt volt valaha bármilyen fonál. Szóval ennyi lett volna a mai videó. Nagyon-nagyon remélem, hogy tetszik nektek. És még a mai napon hozni fogom a krokodil mintát is, és úgy, hogy összekapcsoljuk a kettőt. Ezek mivel élőadások, ezért egy másik részben jelenik meg a YouTube-on, ezért ezt a két videót én fel fogom rakni a rendesek közé is, és úgy fogom megosztani veletek. Ezek meg csak ilyen sablon videók arról, hogy azért élőben is készüljön egy-két dolog. Látjátok, hogy nem csak minden varázslat, hogy hopp, előkapok egy már elkészült cuccot, hanem igen, az sok időbe telik azt elkészíteni. Na szóval ennyi lett volna a mai videó. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. A szokásos, hogyha úgy érzed, tetszett, kérlek nyomj egy lájkot, oszd meg nyugodtan, bármelyik csoportban meg lehet osztani, ahol engedik, mert sokszor van, hogy például nem engedik egyáltalán a csoportokban a megosztást. Én próbáltam egy-két csoportba a videómat megosztani, és az admin tiltotta, szóval, hogy azonnal törölte. De hogyha úgy érzitek, hogy szeretnétek, vagy van saját csoportotok, oda is nyugodtan osztátok meg, terjesztétek, hagyjuk rá másokhoz is. Ez a minta szerintem szuper jó, bármihez is, akár egy sima sál, hosszú sál készítéséhez is. És iratkozzatok fel a csatornára, ha még nem tettétek meg, és hagyjatok egy kommentet, hogy tetszett, nem tetszett, és hogy mit szeretnétek még látni. Szóval további szép estét kívánok nektek, sziasztok!